Üdvözlök mindenkit, jó estét kívánok, ez itt a Duende Battlegrounds Behind the Scenes, és itt van velem Krisztián, az előző mérkőzés nyertese. Tehát Krisztián, Let's go! tehát Krisztián, hogy érzed, mit érzel, hogy így egy amatőrként képes voltál nyerni egy olyan ellenfél ellen, mint Yasuo? Hú, hallod, Geci, kurva jól bassz meg! Azt a redvás faszopot úgy szétgyaláztam! Igen, azt láttuk, tehát egész bravúros mérkőzés volt. Tehát amit mutattál ott a ringben, az már egy olyan szint volt, ami nem belépő szint. Nem is belépő, amúgy kamusztam, én már 40 éve tolom az ipart 22 évesen. Igen, ez tényes való. És mi a véleményed? Tehát, hogy Yasuóról mi azt mondtuk Kristóffal, hogy vissza kéne mennie a kis ligába, a kis csoportba, mert hogy ez így most még nem megy neki a nagy párbajokban. Amúgy szerintem, ja, ez igen, ez igen. Uh-huh. Igen, tehát, hogy Yasuo ezzel egy kicsit elvesztette a büszkeségét szerintem. Nem csak a büszkeségé. Az is igaz. Tehát, hogy... És következő ellenfeled ugye evidensen, ahogy láthatod is a listán, Valuigi lesz. Róla mit Azt a gondolsz? köcsögöt is szétbaszol! Hát igen. Azért ő egy olyan ellenfél, akire föl kell készülni. Tervezel edzeni? Vagy bármi? Ja, majd jókat hokizok a gép előtt, Igen, az igen. ilyeneket. Igen, az úgy hallottam, hogy az egész jó edzés. Igen, Jó lesz, jó lesz. jó lesz. Balkaram erősebb, mint a jobb. Igen, és akkor miért ütöttél két karral különben? Már nem tudom melyik. Értem. Az nem számít itt igazából. Sem tudom, láttad a tegnapi mérkőzést? Amúgy nem. Tehát, hogy lényegében ugye azt tudni kell, hogy az első, a szezonnyitó mérkőzés az Ricsike és Herbie között zajlott. És Igen, sajnos, azt hallottam, csak nem néztem. ugye Ricsike hiába egy egész jó harcos, ugye kiesett Herbie ellen, mert Herbie is egész bravúros. És erről, hogy mi a véleményed? Hát nagyon sajnálom, amúgy harcolni akartam volna Ricsi ellen. Őt is Lehet, szétbasztam volna. Lehet, hogy tudsz még harcolni Ricsi ellen. Nem tudom, hallottad a híreket? Milyen híreket? Tehát, hogy Zalán be szeretne csatlakozni a bajnokságba, és egy olyan feltétellel engedtük be, hogy Ricsi ellen kell játszania, de viszont a veszít, akkor Ricsit engedjük vissza a bajnokságba. Bizony. Akkor még van esély. Tehát akkor mehetsz rakni tipmixet Ricsire. Azaz. Meg elnyerem a pénzemet is, és utána szétbaszom a fejét! Többféle értelemben. Értem, tehát hogy most itt a politikai részéből maradjunk ki, viszont hallottál a nyereményről? Micsoda? Mi? Aki megnyeri a bajnokságot, az egy személyre szóló magas rangot fog kapni a szerveren. Azt a kurva! Így igaz. Mindenképp nyernem kell. Így igaz. Tehát én úgy Mindenképp. hallottam, hogy büszkén viseled a hadügyminiszter rangodat. Már több mint... Hány éve? Hát az így egy 3. Ja. Már több mint 3 éve! 3 éve hadügyminiszter Krisztián. És, ha megnyeri a bajnokságot, magasabb rangba kerülhet. Tehát, hogy itt ez a lényeg. Várjatok csak, kis köcsögök, szétbaszom a fejeteket! És úgy tűnik, Krisztián megkapta azt a motivációt, ami ahhoz kell, hogy megnyerje a bajnokságot. Igen, ezeket várjuk el a harcosainktól. És mi a véleményed a holnapi harcról? Kíváncsian várom. Tehát ott azért mindnyájan tudjuk a statisztikák alapján, hogy Duendének azért nagyobb esélye van, de Igen. azért Duke Easy-át se szabad lenézni. Szar a hitbox, mert kisebb. Igen. Tehát, hogy itt lesznek problémák még ezzel. De hát, hogy Duendét rengetegen ismerik, tehát, hogy neki azért olyan szurkolótábora van, hogy már csak az fog neki adni egy löketet, hogy az ő nézőivel lesz tele az egész nézőtér. Az ő szurkolóival. Ez így van.
És ezért is Így van. különben ez a meccs is, a ti meccsetek is sokon múlt azon, hogy azért neked több rajongód volt már egy kezdőként is, mint Yasuo-nak. Családom, a cigány család, az egész familiát, a távoli rokonokat elhoztam. Így van. A család a legfontosabb. Ez így van, ez így van. És akkor amit még úgy megkérdeznék tőled, hogy hogyan nem esik le a sapkád a fejedről? Oda van ragasztózva. Értem. Gorilla ragasztóval. Aha, hát az egy megoldás. Ez egy megoldás. Jó, hát köszönöm Csak úgy tudom szépen. levenni, hogyha megskalpolom magam. Már 10 éve úgy van, nem bírom levenni. Jó, tehát köszönöm szépen ezt az interjút, és akkor még egy olyan kérdésem lenne hozzád, hogy lesz itt egy hatalmas harc. Hatalmas kör. Richie vs Goku. Kinek fogsz majd szurkolni? Hát sajnálom Goku, de a legjobb spanomnak Rishinek fogok. Igen. Ez azért ez várható húzás. Tehát igen, Richardnak fog szurkolni Christian. Ez azért várható húzás volt szerintem. Ez így van, ez még így van. valamit hozzá szeretnél tenni az interjúnkhoz? Egy utolsó? Nem semmi. Semmit, rendben. Akkor legközelebb ugye Christiannal az 5. mérkőzésben találkozhatok, ahol is Waluigi ellen fog megmérkőzni, és remélem, hogy utána is meginterjúolhatom, hiszen ott mindig csak a nyertessel beszélgetünk el a végén. Köszönöm szépen a figyelmet, én Dorian voltam, a Duende Battlegrounds volt, itt volt velem Christian, a nyertes,